Sziasztok, a nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Az előző videómban 4 férfi eltűnéséről beszéltem nektek. Ma 4 nő esetét fogom bemutatni, ugyanolyan formátumú lesz ez a videó, mint az előző. Ugye az előzőben minden eset után elmondtam, hogy hol lehet felvenni a kapcsolatot a hatóságokkal. E videó keretén belül is hasonlóan fog ez történni. A mai videót Sandra Wisman esetével kezdem. 2000. november 28. kedd. Berlinben vagyunk, Németországban. 12 éves Sandra családjában él a Kreuzberg kerületben. Miután hazajött az iskolából és otthon volt egy kicsit, ezután anyjával elhagyták a házat, elmentek a városba. A Cottbusser Damm és Böckstrasse, felteszem az utcákat a képernyőre, sarkánál váltak el. A lány ajándékot akart venni édesanyjának, és ugye az nem lehetett ott, miközben ezt megvásárolta. Amúgy 2 nappal később lett volna az édesanyja születésnapja. A következőkben azt tudjuk, hogy bement egy könyvesboltba, ahol az elárusító emlékezett arra, hogy a lány egy Harry Potter könyvről kérdezte, viszont nem volt elég pénze, hogy megvegye azt a bizonyos kötetet, ezért elhagyta az üzletet. 4 óra 30 körül látják utoljára a könyvesbolttal szembeni kereszteződésnél, iskolatársak látják, és ez egy eléggé elfogadott szemtanú vallomás mai napig. A lány amúgy gimnasztikát tanult, és az edzőterem, ahova járt, pár száz méterre volt a családja lakásától. Aznap is lett volna edzése, amit sohasem hagyott volna ki. Hogy el tudjon menni, haza kellett volna először menjen, átöltözni ugye, és aztán ment volna edzésre, de mint tudjuk, még haza se ért. Ezért feltételezett az, hogy a könyvesbolt és a lakása között tűnt el, történt vele valami. Mikor nem tért haza, jelentették be eltűnését a rendőrségen, és ők hamar komolyan is vették, mindenki legnagyobb meglepetésére, elkezdtek kutatni, bementek házakba, pincékbe, és még boltokat is átkutattak, de semmi nyoma nem volt a lánynak. Egy szemtanú előjött azzal, hogy egy középkorú férfi ugyanebben az időben megállított egy 13 éves lányt, és megkérte, hogy menjen el vele egy házhoz, mert szüksége van valakire, aki a vízmértéket fogja. Ez a 13 éves kislány megijedt és elfutott, de feltételezhető, hogy esetleg Sandra is találkozhatott ezzel a személlyel, ugyanis ugyanazon az útvonalon történt ez az egész, amin a lány haza kellett volna menjen. December 5-én a keresőkutyák különböző vérnyomokat találnak a város különböző pontjain, de egyik se Sandrához tartoztak. Eltűnésekor 1,60 magas volt és karcsú testalkatú, legutoljára fekete farmernadrágban, kék félhosszú téli steppelt kabátban, valamint egy piros-fekete mintás pulóverben és fekete csizmában látták. Sötét szőke a haja, és barna szeme van. Van egy egész jó dokumentumfilm ezzel az esettel kapcsolatban német nyelven, és elképesztő, mikor látod, hogy honnan tűnt el, ugyanis ez egy nagyon forgalmas kereszteződés volt. Sokan jártak minden nap, ez nap közepén történt, fényes nappal, hogy ő eltűnt. Kicsit emlékeztet Szatmári Nikolett esetére, ő is úgy fényes nappal tűnt el, úgyhogy senki nem látott egyáltalán semmit. Elképesztő. Ha bármilyen információtok van Sandra eltűnésével kapcsolatban, vegyétek fel a kapcsolatot a német rendőrséggel, felteszem az elérhetőségüket a képernyőre. Sara Morales Hernández 1992. január 24-én született, Gran Canariában élt. Az ő esete 2006. július 30-án kezdődik, vasárnap. 14 éves Sara barátjával ment találkozni a La Balena bevásárlóközpontban. 5 óra körül kellett volna odaérjen, de soha nem érkezett meg. Az a fiú értesítette a szülőket, akivel találkoznia kellett volna, majd a szülők elmentek a rendőrségre, akik egyáltalán nem vették komolyan az egészet, nagyon rövid életűek voltak mindenfajta keresési akciók, és őszintén ennyi információ van az esettel kapcsolatban. Ez történik akkor, mikor a rendőrséget egyáltalán nem érdeklik az esetek, néha utána néznek egy-egy helynek, amit valaki megemlít ezzel az esettel kapcsolatban, de nem nyomoznak aktívan. Legalábbis azok alapján, amit észlelhetünk, ők azt mondják, hogy igen, de kérdéses, hisz alig találok néhány újságcikket ezzel az esettel kapcsolatban. Most már csak az anya az, aki harcol, hogy minden évben átkutassanak egy-egy területet a városban, vagy ő az, aki kap tippeket különböző emberektől, és könyörög a rendőrségnek, hogy nézzenek ennek utána. Sara ma 31 éves lenne, barna haja és barna szeme van, szemüveget viselt eltűnésekor, és általánosan idősebbnek néz ki a koránál. Eltűnése napján sárga felső, barna farmerszoknya és ezüst tornacipő volt rajta. Bármilyen információd van azzal kapcsolatban, hogy mi történhetett vele, a képernyőre felteszem az elérhetőségeket, és vedd fel a kapcsolatot, légy szíves valakivel. Camilla Bini 1955. július 6-án született Mogadishuban, Szomáliában, apukája olasz, anyukája szomáli származású. Van egy lánytestvére, akinek a neve Giuliana, és mikor Camilla 12 éves volt, Turinba költöztek. Miután elvégezte az iskolát, állást kapott a híres Bolaffi Francobolli
cégnél, felteszem a képernyőre a nevet, ők bélyeggyűjteményekkel, érmékkel és gyűjthető tárgyakkal foglalkoznak. Camilla visszahúzódó típus volt munkahelyén, nagyon becsületes és szorgalmas munkás. Magánéletében talpra esett és magabiztos ember, egyedül élt egy ideje. 1989. augusztus 8-án kezdődik a történetünk, csütörtökön. Az ekkor 34 éves Camilla áthívja az egyik szomszédját beszélgetni egy pohár ital mellett, mivel búcsúzni készült, hogy mondjuk így vakációra ment. Az az érdekes, hogy nem tudjuk biztosan, hogy hova ment volna, mert két hely között is gondolkodott, vagy Pugliába ment volna barátokkal, vagy Varezzébe családi barátokhoz. Nem tudjuk viszont, hogy Camilla elindult egyáltalán erre az utazásra, ugyanis aznap látták utoljára. A szomszéd állítása szerint egy nő egy sötét színű autóba szállt be, talán egy Lancia Betába, egy férfi volt vele. Augusztus 8-án látták utoljára, és 28-án hétfőn kellett volna visszatérjen, de mikor aznap reggel nem jelent meg a munkahelyén, akkor a munkáltatója felhívta a családját, a családok körbehívták a barátait, meg az ismerősöket, de senki nem tudott róla semmit. Rendőrség átkutatja a nő lakását, de nem volt ebben semmi furcsa, a hűtője tele volt, és megtaláltak 2 vizes és 2 boros poharat a mosogatóban, remélem így mondják helyesen. Az egyik boros poháron piros rúzs volt, ami megegyezett Camilláéval, a másikon nem volt semmilyen fajta smink maradvány, hogy mondjuk így. A sminkkészletét megtalálták a szobájába kinyitva, szóval olyan, mintha utolsó pillanatban a sminkét rendezte volna. Útlevele a házban volt, csak a kézitáskája hiányzott. Amúgy nem hiszem, hogy ezek a poharak onnan származtak, mikor áthívta a szomszédját inni, legalábbis remélem, mert egyetlen forrásba sem írja, hogy ide tartozott volna, annyit írnak, hogy nem vettek erről új lenyomatokat. Ez nagy kérdés bennem, hogy ugye tudjuk, hogy áthívta a szomszédját, akkor innen származtak ezek a poharak, vagy sem? Ez egy elég könnyen megválaszolható kérdés lenne a rendőrség számára. Megindult egy nyomozás, de nem tudunk sok mindent erről. Az egészről igazán akkor tudottak meg az emberek és a média, mikor ami egy ilyen nagyon híres eltűnt emberekről, meg megoldatlan esetekről szóló sorozat Olaszországban, amint a kicsit olyan, mint a Kék fény. Ennek a sorozatnak egy 1999-es epizódjában megemlítették Camilla esetét, és akkor nagyon sok tipp érkezett. Mint mindig olyan tippek érkeztek, hogy látták Olaszország különböző pontjain, és általában ezek nem vezetnek sehova, de ebben az esetben megtalálták azt a nőt, akit az emberek láttak, és kiderült, hogy Camillának csak egy hasomása, hogy mondjuk így. Ez a nő nagyon hasonlított Camillára mindenfajta szempontból, csak annyi különbséggel, hogy ő eredetileg filipino volt. 1999-ben a lány testvér Giuliana felvette a kapcsolatot a bírósággal, és néhány dokumentumot kérelmezett, de rájött, hogy azok elvesztették az esetnek addig minden keletkezett papírját. Csodálatos. 2003-ban a sorozat újra vette az esetet, és felfedezték a következőt. Camilla vakációjára egy barátnőjével, Beatrice-szal ment volna. Beatrice-nak volt egy partnere, akinek Paolo volt a neve. Paolo ugyanannál a cégnél dolgozott, mint Camilla is. Egyes források szerint Beatrice is itt dolgozott, de ebben nem hiszek. Szerintem csak Paolo dolgozott is, vagyis róla biztosan tudjuk, hogy Beatrice ott dolgozott volna, nem tudjuk. Na már most Paolót évekig gyanúsították azzal, hogy köze volt egy Marina di Modica nevezetű nő 1996-os eltűnéséhez. Ennek idején ezt mondta, hogy ugye meggyanúsították őket ezzel, mert ez is volt az igazság, de ma már tudjuk, hogy Paolo nem csak gyanúsított volt, hanem valójában ő követte el a gyilkosságot, vagy akármi is történt Marinával. Marina 1996-ban talált egy doboz bélyeget a padlásán, és megegyezett Paolóval, akivel korábban találkozott egy baráton keresztül, hogy megmutatja ennek, és ő majd értékesíti a bélyegeket. Május 8-án beszéltek meg egy találkozót, és erről a nő a naplójában is ír. Annyi az egész, hogy soha nem érkezett meg állítólagosan erre a találkozóra, és soha többet nem látták, miután elhagyta a házát. 2011-ben 14 év börtönbüntetésre ítélték Paolót, annak ellenére, hogy soha nem találták meg maradványait. 2008-ban félig szabadlábra helyezték, hétfőtől péntekig egy kórházban takarított, ami megjegyezném, hogy nagyon ironikus, rossz értelemben, ugyanis Marina logopédus volt egy kórházban. Igen. Amúgy meg a férfi szombatonként egy könyvtárban kellett dolgozzon, és azt hiszem 2019-ben vagy 2020-ban pedig teljes mértékben szabadlábra helyezték, ma már szabad emberként járja a világot, ezért is nem nevezem meg a családnevét a férfinak, csak Paolónak nevezem, de bárhol megtalálhatjátok. A kérdés most merül fel, hogy van-e köze Paolónak Camilla eltűnéséhez, vagy akármi, ami történt vele. Ha engem kérdeztek,
Szerintem nem mondhatom el, hogy mi a véleményem erről, de talán nem is fontos. Bemutattam nektek a tényeket, ezek azok a dolgok, amit mai nap tudunk Camilla eltűnésével kapcsolatban. Nem tudjuk pontosan, hogy miben hagyta el a házat aznap, mikor eltűnt, de felteszem a képét a képernyőre. Bárki bármit tud az eltűnésről, vegyétek fel a kapcsolatot az olasz rendőrséggel, felteszem az elérhetőséget a képernyőre. Angelika Rutkowska 1987. február 16-án született, és Kolóban élt, Lengyelországban. Élettel teli gyermek, vidám és talpra esett. Keresztanyja Izabella úgy írja le a kislányt, hogy kicsit ADHD-s lehetett. Főleg fiúbarátai voltak, ugyanis nagyon szeretett labdázni és fára mászni. Elképesztően beszédes volt, valahogy jobban megértette magát a felnőttekkel. Humoros sztori róla, hogyha valakivel megállt beszélni, akkor szégyen nélkül mindent megkérdezett attól a személytől, hogy milyen a családja, milyen az élete, milyen a párja, milyen a házassága, szégyen nélkül bármit megkérdezett tőled, és ezt mindenki nagyon humorosnak tartotta. Ő nagyszülei házában élt, viszont anyukája nagyon közel lakott hozzájuk. Ha jól értettem, azért nem volt anyukájával, mivel nem engedte meg ezt a nőnek az anyagi helyzete, meg egy olyasmit is olvastam, hogy fiatalon született a kislány, már mikor az édesanyja fiatal volt, de mindenki elmondása szerint egyenlően megosztották az időt, mikor vigyáztak rá, egyszer itt volt, egyszer ott, de főleg a nagyszülők házában élt. 1997. január 31. péntek. Téli vakáció volt a gyermekek számára. 10 éves Angelika átment a nagynényéhez, Izabellához. Ő épp fiát vitte volna orvoshoz, és a lány vele akart menni, de nem lehetett, mivel unatkozott volna az orvosi rendelőbe, ezért inkább nagynéni elküldte a játszótérre. Nem tudom, hogy mikor ment volna a nagyszülei házához, de minden forrás úgy említi, hogy 1 óra körül elhagyta a nagyszülei házát, és lement a tömbház elé játszani a többi gyerekkel. 3 órakor egy szomszéd látta a Kajki és Pulaski, felteszem a képernyőre, utcák kereszteződésénél, mikor a szomszéd megkérdezte, hogy hova megy, a lány azt válaszolta, hogy sétálni. Mikor eljött a 4 óra és a lány még nem tért haza, nagyapukája elkezdett aggódni, és először bejárta a szomszédságot, nagyapja és a lány édesanyja, de nem találtak semmit, és 7 órára már be is jelentették eltűnését a rendőrségen. A nyomozásról nem tudunk sok mindent, elég sok lengyel dokumentumfilm és podcast készült erről az esetről. Azt meghallgathatjátok, mivel vannak benne olyan részletek, amit én nem fogok elmondani, ugyanis a podcastok leírásában nem találtam meg, milyen forrásból mondják ezeket az információkat, szóval nem vagyok benne biztos, hogy mennyire igazak, vagyis nem vonom kétségbe, hogy amit mondanak igazak, csak ugye nem tudom, honnan származik az információ, szóval nem szeretném nektek elmondani. Nem fontos dolgok, ha valami fontos, a következőkben megjegyzem nektek, de igen, sokkal részletesebb leírást kaptok erről az esetről, hogyha meghallgatjátok ezeket a podcastokat, sajnos nincsenek meg magyarul vagy angolul, ha beszéltek esetleg lengyelül, akkor elérhető ez számotokra. Az egyik dolog, ami kiderült a nyomozás során, hogy 2 héttel az eltűnés előtt egy 10 éves kislányt megállított egy férfi az utcán, és ugye állítólag el akarta rabolni. Egy másik nyomozási szál arra alapult, hogy a lány valahogy eljutott a helyi Várta folyóhoz, és esetleg ott megfulladt volna. Voltak furcsaságok azokkal a gyermekekkel is, akikkel utoljára látták a kislányt, vagy akikkel azt mondta, hogy játszani fog aznap. A fiatalok azt nyilatkozták, hogy nem játszottak vele aznap egyáltalán, amit sokan kétségbe vontak, ugyanis vagy vannak szemtanúk, akik látták őket együtt, ez az egyik változat, amit a forrásokban találtam, a másik pedig az, hogy egyes gyerekek elszólták magukat, mondjuk így, és azt mondták, hogy igen, aznap vele játszottunk. De általánosságban az összes fiatal azt mondja, hogy nem látták a lányt aznap. Tudom, hogy furcsán fogalmazok ezzel az esettel kapcsolatban, de forrásokban és a podcastokban meg van nevezve 2 fiatal fiú, akiknek a szemtanú leírása folyamatosan változott az évek során. Ők nagyon fiatal gyermekek voltak, mikor az eltűnés történt, és állítólag a kislánnyal, Angelikával játszottak volna, nem tudom, hallgassátok meg és mondjátok el a véleményeteket. A következő, amit biztosan el tudok mondani, hogy 3 hónapig tartott a nyomozás, 3 hónap után az ügyészség megszüntette az eljárást, amit elindítottak, ugyanis ezt az eljárást szabadságtól való megfosztás vágyával indították, szóval arra kerestek nyomokat, hogy valaki elrabolta a lányt, és mikor nem találtak nyomokat, hogy valaki elrabolta, lezárták az egész ügyet. Egyes források szerint 10 évvel később az eltűnésétől pedig az ügy iratait megsemmisítették. A család 25 éve nem férhet hozzá
a többi dokumentumokhoz, amelyek állítólag még fennmaradtak. Eltűnésekor sötétkék nájlon kabátot viselt, ujjain piros csikok voltak, sötétkék nadrág volt rajta, és a nadrág jobb lábszárán felirat volt, bézs vagy piros gyapjú sapka, sötét barna túrabakkancs. Sajnos ennyi az, amit el tudok nektek mondani. Ha bármilyen információtok van Angelika eltűnésével kapcsolatban, vegyétek fel a kapcsolatot a lengyel hatóságokkal. Elérhetőség a képernyőn van. Ez volt a mai videó. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és meghallgattátok. Amúgy el szeretném mondani, hogy gyakran gondolkozok manapság azon, hogy az Egyesült Államokban van ez a rendszer, ami így lehetővé teszi azt, hogy bármelyik államból megtudj különböző esetekről, ugye sokkal könnyebb nekik nyilván, mivel egy nyelvet beszélnek, angolul, de Európa nem sokkal nagyobb, mint az Egyesült Államok. Hát én fel is teszek nektek a képernyőre egy ilyen dolgot, ami megmutatja, hogy azok az országok, amiről én szoktam beszélni, szóval Kelet-Európa, Közép-Európa, szinte annyi, mint az Egyesült Államok. És mennyivel könnyebb információt kapni esetekről ott, mint itt. Nyilván megértem, hogy a legnagyobb problémát a nyelvkülönbségek okozzák, de szükségünk lenne egy ilyen egyesített rendszerre, mint az Interpolra, de egy olyanra, ami híresebb, mint az Interpol, hogy mondjam így. Nem hiszem, hogy sok mindenki a nézőim közül csak úgy szabad akaratából az Interpol oldalát böngész így naponta. És ezért nagyon nehéz megtudni különböző eltűnésekről. Ezért van az is szerintem, hogy kevés sorozatgyilkosról tudunk Európában, pedig biztos vagyok benne, hogy sokkal több van, mint amennyit sejtünk, vagy amennyiről tudunk. Nyilván nagyon szükség lenne egy olyan weboldalra, ami az összes eltűnt európai személyt bemutatja. Lassanként ezt a weboldalt fel lehetne építeni. Sok munka lenne benne, de érdemes lenne. Én nyilván nem értek az ilyesmihez, szóval nem is tudnám, hol kell kezdeni a weboldal létrehozását. És tudom, hogy vannak egyes weboldalak, ilyen Missing Wiki, meg ezek, amelyek igen tartalmaznak európai dolgokat, de nem egy csapat által vezetett, igen, nagyon összeszedett weboldalakról van szó, bár elég hasznosak. Arról jutott ez eszembe, hogy megpróbálok különböző európai országok ugye eseteit bemutatni nektek, és annyi van, hogy szó szerint, ha egy egész életen keresztül estiám, nem lesz elég időm, hogy bemutassam ezt az egészet nektek. És azért is említem ezt meg, mert nem tűnik úgy, hogy bárki is próbálkozna létrehozni egy ilyet, vagy valami hasonló. Köszönöm, hogy végighallgattátok ezt a panaszkodásomat. Találkozunk a következő videóban, addig is vigyázzatok magatokra, amúgy kellemes ünnepi időszakot kívánok nektek, pihenjetek, legyetek a családotokkal, szeretteitekkel, és igen, találkozunk később, legyetek jók, vigyázzatok magatokra. Sziasztok!